Sziasztok emberek, itt vagyok ebben a Calix Technology, és ez egy ilyen random gameplay lesz. Ilyen hülye internetes játékokat fogok játszani, és arról fog szólni, hogy hülyéskedek. Please and K. What? Please and K. Please and K. What? Oh. Texture. Oh, Vodafone. Oh, no. Oh, az igen, nem vezeti senki a kormányt. Az igen, mert a... Jó, rövidítek el azt. Ó, szavaztok nézők. Miért forró? Tudok. Hát mi mellett hülye játék? Nézzük meg, de hát megyek meg, és csak nyomom a nyilat. Az egyenes nyilat, menj hátra. What? Kijöttem. Ott van a fékezémet, gyerek. Azt a milyen kocsi, nincsen semmi rajta. És még nem beszél. Na, jövök a következővel. Ott vagyok új, ez a Tiny Ninja Double Mage. Let's play. Itt egy lány. Azt a BT and Hemi Whitefoot Swarming or over it next. April, when the Raymond did let's roar. De menőek. Azt a... level 1, kivel menjek? Leóval. És kell ez a pizza futi. Jó, Left-right. Milyen nagyot tudok ugrani, azt a... Én vagyok a Tiny Ninja Technology, csak új. X-Ninja. What? Oh, jó. Itt egy putkus. Megölek. Putkus. Állj már meg. Jó. Go. Csak fel akarok menni. Te! Engedj már fel! És nem enged fel. Ez az élet. Kapszula. És most mit csináltam? Nem tudom. Halljál már meg! Ott van valami. Ott van, integetnek a tinik. Jó van. Na hát, ebből a játékból elég ennyi. Jövök a következővel. Na újra itt vagyok, és ez egy Hulk Trove Tank. Nem tudom mi ez.
Eldobtam a tankot. Hát? Elnéztem. Hát, akár. Majdnem eltaláltam. Na még egyszer. What is hell? What the fuck? Kingdom Jézus! I am Hulk! I am Hulk Smash! Play again. I'm Hulk Smash! Azt eltaláltam! Menjen fel az égbe! Jézus! Az igen! Onnan még egyszer! Azt a milyen magas! Az leszpamnod! Úgy, neked hülye gyerek. Két. Még egyszer megpróbálom. Na, emberek, szerintem ez ennyi lett volna ez a random play. Hát, a következő rész hosszabb lesz. 4 perccel. Igen. Na hát, sziasztok!